Nos, sokan azt mondják, hogy az egyetem az a hely, ahol a fiatalok kitágíthatják a világlátásukat. Elméjük nyitott lesz az új ötletekre, tapasztalatokra. És itt kezdődik az a hosszú út az ártatlanságból a felnőtt lét felelősségéhez. Hogy ez mekkora nagy baromság! Kifejteni ezt egy kicsit bővebben? Louis dékán, miért nem mesél nekik egy kicsit a South Harmon filozófiájáról? Nézzék! Sok flancos dolgot dobunk be ezeknek a srácoknak azért, hogy az iskolába betoljuk őket. És hogy azt higgyék, hogy ettől jobb lesz az életük, de mind tudjuk, hogy közben ő belőlük faragjuk a vevők és eladók új nemzedékét. Vevők és eladók, sricik és kurvák, ezen stricik és kurvák, beleneveljük őket a banki hitelek és a bizonytalanságok bokrába. Én ezt nem értem. Talán a szájukba kell, hogy rágjam! Nézzék! A srácok csak egy dolog miatt akarnak iskolába járni. Beszarok. Mi az? Hát a jó állás. Hogy jó állásuk legyen. Nagyszerű kezdő fizetéssel. Szívemből beszél. Olyan üdítő, hogy valaki ennyire reálisan közelíti meg ezt a kérdést. Kurvára! Én ezt nem értem. Erről szólna az egyetem? Mire számítottál? Az emberi szellem reneszánszára? Az amerikai oktatás úgy szar, ahogy van. És tudod miért? Mert totál elfelejtették a legfontosabb szabályt. A főiskola szolgáltatóipar. Szolgáltatóipar? Minket szolgál, és nem pedig éppen fordítva. Nézd, látod ezeket a srácokat? Fizettek, hogy itt legyenek. Igen. Fizettek valamilyen élményért. De milyen élményért? Ha honnét tudja, nem vagyok én gondolatolvasó. Talán meg kéne kérdezni. Örülök, hogy felébredtél. Mit akarok tanulni? Miért tőlem kérdezed? Na, azért kérdezem, mert úgy sejtem, ezt még soha senki nem kérdezte meg tőled, ugye? Szerettem a palacsintát, a lucerna csirát, a limonádét. Akkor fordítsuk a srác tandíjának nagy részét a szakácsművészet elsajátítására. Kaja. Rendben. Rory, veled mi van? Az óvoda óta minden egyes napon, minden egyes perce be volt táblázva. Hogy mit szeretnék csinálni? Semmit. Olcsó, zen, nagyszerű, tetszik. Mancs, te mit mondasz? A nyári táborban csináltam egy papírnehezéket, és elnyertem a fafaragók díját. És másnap futottam egy 4-6-os 50 métert. Fafaragás, szobrászat. Jó, használd a kezedet. Ebben lehet fantázia. Találd ki a dolgot, és térjünk vissza rá. Rendben. Schrader, te mit tanulnál? Nos, Bi, örülök, hogy kérdezed. Mivel börtönbe kerülünk, érdekel, hogy kell fogkeféből reszelőt faragni. Oké, haha. De mondok valamit. Mindig megszabták, mit tanuljunk. Ám mától fordul a kocka, barátom, mert ma megkérdezzük a vevőt. Mit akarok tanulni? Mit akarok tanulni? Hogy mi érdekel a legjobban? Hö? Mi? Tessék? Most szopatsz? Ez jó kérdés. Akkor most nem szopatsz? Azt hittem, ezt ti mondjátok meg nekem. Mikor szopatsz már? Csajok érdekelnek. Csajok? Csajok. Mulák! Csajok. Engem a rock! Meg a roll. Amit az bizonyára nyilvánvaló, azt szeretném megtanulni, hogy lassuljak le. Tépsz! Szíves! Talán valamit a ruhákkal. Felvenni, levenni. Ebben elég jó vagyok. Megmutassam. Dolgokat felrobbantani az agyammal. Oké. Okay. Írd fel a táblára. Csak bátran. Oké, okay, kösz. Jó van, kösz, Figyeri. Öröm volt veled üzletelni. Csúcsáma! Adó, megmondom, mi ez a baromság. Ha gazdag vagy, a kormány megvéd mindent, amit keresel, és mindent, amit kiszalsz. Kikidi, van neked egy melóm. Suli divat és logó, te vagy a főnök. Tényleg? Ne kurd el. Nem fogok kurni el. Nem kurok el semmit. Oh,
biztosítás egy szart, szart se fizetnek. Pénteken betegszel meg, ők csak hétfőtől csütörtökig fizetnek. Elmész A doktorhoz, ők csak B doktort fizetik. Eltöröd a pöcsöt, csak puncikat javítanak. Beszállhatok én is? Ha, tök csúcs! Óriási, köszi, remek volt! Később találkozunk, na császtok! Nagyon fasz a... Na, ugye? Afrikai termékenység szobor. Gyönyörű, gyönyörű. A fasz szól hozzá. A fasz szól hozzá. Hölgyeim és uraim, az új shit kollekció! Figyelünk, hogy megnyílunk ezelőtt a hatalmas szargolyó előtt, amit életnek nevezünk. Mi a legrosszabb, ami történhet? Hogy seggbe harapnak. Elmondom nektek, hogy a seggem talán hamburger hús, de még mindig le tudok ülni. Hihetetlen, hogy órán vagyunk. Jó.